aludtam az éjjel. Hogy alig? Gina, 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 Gina. Hagyd őt elmenni. Hadd menjen. Hagytam, elengedtem, ő már a múlté. Azt mondta, nem akar egy kukással élni egész életében. Nem mondtad neki, hogy nem maradsz kukás egész életedben? Nem beszéltél neki az üzletünkről? De, mondtam neki. Azt hiszem, a szülei dumálták tele a fejét. Az apja sosem csípett téged. De hát mit tud ő? Rohadt egy élete. Ja. Mondok én valamit, Carl. Ez lesz az utolsó évünk, hogy szemetet hordunk. Tavaly is ezt mondtad. Igen, de most komoly. Tavaly is komolyan gondoltad. Hé, Carl! Ez nem a tiéd? Nem, nem az én színem. Melltartó, James. Nézd csak! Csak nem a déli part szépségei. Mi történt, Mike? Elvették a brum-brumodat? Látod, az ilyen söpredékeket kell megszoknod errefelé. Jeff újjont az őrsön. Megmutatom neki a környéket. Ő az új társam. Úgyhogy elég sokszor fogtok vele találkozni. Csodás! Igen, tetszeni fog itt Jeff. A levegő tiszta, a lányok szépek és az árak alacsonyak. Tudod, a Las Playasiak többsége keményen dolgozik, szövögetik az álmaikat, kivéve ezt a két bohócot, ők a léhaság megtestesítői. Csak egy kis figyelmeztetés a kedves szomszéd közrendészetektől, kukás barátaim. Rajtatok tartom a szememet. Nyakam teszem rá, hogy csak időkérdése, és véteni fogtok a törvény ellen. De mérget vehettek rá, hogy megtalállak benneteket, és szétvágok köztetek. Tapsot neki? Tapsot.